Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. A Vörös Hadsereg 1919. május 30-án kezdődő északi hadjáratának első sikerei nyomán a cseh csapatok menekülésre kényszerültek, szétbombázott falvakat és városokat hagyva maguk mögött. Június 1-én az első dandár folytatta az ellenség üldözését, két irányban is támadást indítva a csehek ellen. Az egyik csapategységnek esztergomi munkások és karhatalmi századok segítségével sikerült elfoglalni a Párkányt, egy zászlóalj pedig rövid harc után rajtaütésszerűen megszállta Lévát, mely az új támadás kiinduló pontja lett Pozsony felé. Az északi hadjárat harci eseményeit megörökítő filmfelvételek még annyi konkrétummal sem rendelkeznek, mint a füleki, miskolci vagy a Putnok környéki harcok esetében, így a csaták pontosabb beazonosítása szinte lehetetlen. A Landler-féle harmadik hadtest jobbszárnya az elmúlt hetek küzdelmeiben meglehetősen kimerült, így fontos volt, hogy Kecskemétről tartalékcsapatokkal erősítsék meg a sereget. Segítségükkel sikerült átkelniük a Sajón és a Hernádon, visszaszorítva a román egységeket. A nagy erejű támadásnak köszönhetően elfoglalták a Hernád-Tisza-Bodrog közét, így megindíthatták előnyomulásukat Szerencs felé. Június 2-án a Vörös Hadsereg nyugati szárnya elérte Nyitrát, a keleti fronton pedig sikerült mintegy 30 kilométerre megközelíteni Kassát. Június 3-án délelőtt a hivatalos jelentés még csak tervszerű előnyomulásról szólt, kora délután azonban Böhm Vilmos hadseregfőparancsnok már Szerencs visszavételét jelenthette, az esti órákban pedig Tokaj és Érsekújvár visszafoglalásáról küldött újabb táviratot Kun Bélának. Ezen a napon a Népszava kiküldött tudósítója is kint járt az északi harctéren. Említést tett a Vörös Hadsereg gyalogosainak hősiességéről, akik a búzatáblák szélén rögtönzött fedezékekben ugrásra készen állták az ellenséges tűzharcot. Ez látható épp a Vörös Riport film felvételén is. Aznap a csapatok lendületes támadással Losonc-patak völgyében megtörte az ellenség szívós ellenállását és utat nyitott Zójon felé. Eközben a Tiszától nyugatra fekvő területet a harmadik hadtest egységeinek sikerült a románoktól teljesen megtisztítaniuk. Szerencs elfoglalásában a 22-es csepeli munkásezred jeleskedett legfőképp. Böhm Vilmos dicsérettel illette még a Teudloff és Dietrich, a Hofher és Schranz, valamint a Lipták gyár munkásaiból alakult második munkásezredet is, akik szintén részt vettek Léva és Szerencs visszavételében. Másnap a csapatok folytatták előretörésüket Léván és Érsekújváron túl. A csehek elkeseredett ellentámadásait a Sajó és Hernád völgyében is sikeresen visszaverték.
Június 4-én a Kassa felé előretörő harmadik hadtest újabb győzelmeket aratott. A Bodrog mentén haladó oszlop Sárospatak alá ért, a 6. hadosztály elfoglalta Göncöt. A front középső részén váltakozó sikerrel folyt az előrenyomulás, Rimaszombat kétszer is gazdát cserélt. A Vörös Hadsereg támadókedvét azonban nem lehetett visszaszorítani. Június 5-én megindult az ütközet Kassáért. A csehek tartalékaikat, sőt a lengyel határtörző ezredüket is bevetették, hogy megállítsák a magyar csapatokat. A vörös katonáknak mégis sikerült áttörniük a frontot, s elfoglalniuk Nagyidát és környékét. Ezzel közvetlenül Kassa alá érkeztek. 6-ára virradó éjjel az ellenség megkísérelt rajta ütni a faluban pihenő magyar katonákon, de a támadásuk eredménytelenül végződött. A 6. hadosztály hajnalban új lendülettel indult Kassa visszafoglalására. Gyors, energikus előretörésük megakadályozta, hogy az ellenség nagyobb erőket vonjon össze a város és az odavezető út védelmére. Az egésznapos küzdelem végül az első hadosztállyal megtámogatott 6. hadosztály győzelmével végződött. Este 7 órakor bevonultak Kassára. A város bevétele koronázta meg az északi hadjárat sikereit. A cseh hadsereg észak felé húzódott vissza, miután elvesztette egyik legfőbb stratégiai pontját, mely csapataik ellátásának is fontos központja volt. A Vörös Hadsereg a front többi pontján is sikereket könyvelhetett el aznap. A csapategységek gyors mozgatásához, átcsoportosításához legjobb eszköznek a vasút bizonyult az igencsak kiterjedt frontvonalon. Maga Böhm Vilmos hadseregfőparancsnok is saját különvonatán közlekedett a főhadiszállás és az északi, valamint a keleti hadszintér arcvonalai között. Sokszor az aktuális hadihelyzetről beszámoló táviratait is útközben fogalmazta. A Vörös Hadsereg sikereivel kapcsolatos június 6-ai keltezésű táviratát is a főparancsnokság különvonatáról címezte. A hadi eseményeket megörökítő híradóstáb, Damó Oszkár rendező újságíró, Turcsányi Olivér és Bécsi József operatőrök a főparancsnokság vonatához kapcsolt külön kocsiban utaztak. Június 6-án tengerészek búcsúztatták bajtársukat, az osztrák Klaps Leopoldot a Farkasréti temetőben. A nemzetközi Vörös Hadseregben szolgáló tengerész minden bizonnyal az északi hadjárat Duna-menti csatái során esett el. Díszsorfalat a Szamos és a Lajta Monitor legénysége állt.
Böhm Vilmos hadseregfőparancsnok, Landler Jenő a győztes 3. hadtest parancsnoka és Vágó Béla hadtestparancsnok még 6-án éjjel elindult Kassára, ahová másnap délelőtt érkeztek meg. A lakosság sorfala és hatalmas örömújjongása közepette ért kocsijuk a városba. Az ünneplő sokaság ölelgette a vörös katonákat, öltözéküket virágokkal, piros rózsákkal díszítette annak örömére, hogy a több mint 3 hónapos csemegszállás alól felszabadították a várost. A hömpölygő tömegben egyszer csak megjelent a vörös hadsereg félelmetes fegyvere, a motorokkal vontatott harci szörnyeteg, a 30 és feles nagyágyú. Délután 1 órakor Kassa népe a városháza előtt gyülekezett, hogy meghallgassa a győztes hadsereg legfőbb vezetőit, Böhm, Landler és Vágó népbiztosokat. Először Böhm Vilmos szólt az egybegyűltekhez. A feliratban idézett mondata a Népszava beszámolója szerint azonban nem ekkor, hanem 3 nappal később hangzott el, amikor a kormányzótanács vezetői is megérkeztek Kassára, hogy megünnepeljék a város felszabadítását. Vágó Béla a forradalmi kormányzótanács üdvözletét tolmácsolta Kassa lakosságának. Méltatta a proletár hadsereg győzelmeinek jelentőségét, egyben felszólította az embereket, hogy csatlakozzanak ők is a vörös hadsereghez. Böhm Vilmos hadseregfőparancsnok a 3. hadtest katonáinak s vezetőiknek Landler Jenő hadtestparancsnoknak és vezérkari főnökének, Julier Ferencnek mondott köszönetet a győzelemért. Külön kiemelte a 6. hadosztály hősiességét, kiknek parancsnoka Rab Ákos volt. A vezérkari főnök Bengyel Sándor a 20 évvel későbbi bárdosi és kállai kormány közellátásügyi tárca nélküli minisztere volt. A hadosztály politikai megbízottja, a Kádár-korszak ismert politikusa, Münich Ferenc volt. Június 10-én a forradalmi kormányzótanács legfőbb vezetőinek külön vonata is befutott a kassai pályaudvarra. Díszmenet kísérte őket a városba. A vörös díszszázad élén a Honvéd zenekar haladt. A katonák bevonulása valóságos diadalmenet volt.
Az egybegyűlt tömeg harsány éjjenzéssel fogadta őket, és a népbiztosok, Garbai Sándor, Kun Béla, Szántó Béla s a küldöttek autóinak hosszú sorát. A budapesti küldöttség Kassa proletár gyerekeinek a budapesti gyerekek ajándékát hozta a diadal alkalmából. Egy métermázsa cukorkát, s ugyanannyi kekszet és piskótát. Budapestről nagyszámú küldöttség is érkezett a kormányzó tanács vezetőinek külön vonatával Kassa elfoglalásának megünneplésére. Az országos szakszervezetek, a munkástanácsok, a kerületi pártszervezetek, a népbiztosságok képviselői, a pártlapok szerkesztőségei, a propagandaszervek küldöttei és külföldi hírlapírók utaztak Kassára, hogy részt vegyenek az ünnepségen. A város lakossága kint tolongott a fellobogózott utcákon. 150 tagú cigányzenekar húzta az Internacionálit és a Marseillaise-t. A népbiztosokat vörös girlandokkal és virágokkal díszített autó vitte a pályaudvarról a főutcára, a Salkházhoz, ahol reggeli várta őket. A hatalmas tömeg, amely a budapesti küldöttséget a vasúttól idáig kísérte, nem oszlott szét, hanem a Városház téren gyülekezett, ahol 11 órakor megkezdődött az ünnepi népgyűlés. Ezt a színház énekkara nyitotta meg az Internacionálé forradalmi hangjaival, majd a Kassai Szocialista Párt képviselője köszöntötte a budapesti küldöttséget. Az első szónok Garbai Sándor volt, a forradalmi kormányzó tanács elnöke. Az elnök fontosnak tartotta hangsúlyozni, hogy a Vörös Hadsereg győzelmével Kassán a kapitalista államrendnek lett vége. Kiemelte, hogy a magyar proletariátusnak nincs kifogása sem a tót, sem a román nép kultúrája és boldogulása ellen, mert a népeket egymással szembeállítani csak az elnyomók érdeke. Szavait az óriási tömeg szűnni nem akaró éjjenzéssel és tapssal fogadta. Kun Béla volt a következő felszólaló. A népbiztos a Városháza erkélyéről arról beszélt, hogy a proletár diktatúra az eddigi elnyomó kisebbség legyőzésével magát az elnyomatást akarja megsemmisíteni. A proletár diktatúra nem egyének diktatúrája, hanem az egész munkásosztály diktatúrája. A hadügyi népbiztos beszédében arra szólította fel Kassa lakosságát, hogy Budapest proletárságának példáját követve minden 18 és 45 év közötti férfi jelentkezzen proletár katonának. A beszédek elhangzása után Kassa munkássága ebéddel is megvendégelte a fővárosi küldötteket, akiknek külön vonata délután 4 órakor indult vissza Budapestre. A ceglédi hengermalomnál lezajlott csapatszemléről egyik pártlap sem számolt be, így a felvételen látható eseményről nem sok konkrétumot lehet tudni. Böhm Vilmos és Vágó Béla, az első Vörös Hadtest parancsnoka, minden bizonnyal a Cegléden állomásozó tartalékcsapat megtekintésére utazott a keleti frontra. Az is biztos, hogy a felvétel május 20-a után készülhetett. A hadsereg főparancsnok ekkor adta ki ugyanis az egyenruhákról szóló rendeletét, melynek értelmében a katonai vezetők öltözékén a zubbony és a köpeny jobb karjának ujjára megkülönböztető jelzést kell felvarni. Ez a jelzés a hadsereg parancsnoknál egy 3 cm-es vörös csík, fölötte 3 1 cm-es sárga csíkkal. A hadtest parancsnok esetében a vörös csík fölött 2 sárga csíkkal. Vágó Béla volt a Szolnoknál váltakozó sikerrel zajló csaták magyar seregeinek parancsnoka. Az első Vörös Hadtest feladata elsősorban a Tisza védelme volt.
Ez hatalmas felelősséget jelentett számukra, hisz a román csapatok csak az Antant engedélyére vártak, hogy egy nagy arányú támadással Budapest elfoglalására induljanak. Az elvonuló csapategységeknek szalutáló katonai vezetők ismertetőjele, melyre szándékosan nem használták a rangjelzés kifejezést, jól megfigyelhető zubbonyuk ujján. Böhm Vilmosén 3 vékonyabb csík látható a vastag fölött, Vágó Béláén 2. Június 10-e és 21-e között újabb sorozást tartottak Budapesten, hogy a hetek óta tartó harcokban kimerült katonák számára utánpótlást biztosíthassanak. A hadseregparancsnokság június 7-én elrendelte Budapest katonai főparancsnokságának 4. hadtestparancsnoksággá való átalakítását. Székhelyül a Dorottya utca 2 szám alatt lévő magyar királyszállót jelölte ki. Haubrich József, Budapest karhatalmi főparancsnoka, ettől kezdve a főváros védelmére fenntartott 4. Vörös Hadtest parancsnoka lett. Az új törzs századszemléje szintén nem szerepel az újságok oldalain, így az esemény pontos dátumát sem lehet tudni. A Dorottya utca 2 szám alatt működő üzletek közül Grill Károly könyvkereskedő, valamint Salamon Frigyes férfi fehérnemű és divatüzletének feliratát olvashatjuk a lehúzott redőnyök fölött. A Kommunisták és Szociáldemokraták Egyesülésével létrejött Magyarországi Szocialista Párt a nyár elején fontos kérdések megvitatására készült. A június 12-én kezdődő 2 napos pártkongresszusra az egykori Országház nagy termében került sor. A gyűlés többek között megválasztotta az új vezetőséget és döntött a párt új elnevezéséről is. Attól kezdve Szocialista Kommunista Munkások Magyarországi Pártja lett a hivatalos neve. Komoly viták előzték meg az új pártprogram és a pártszervezeti szabályzat elfogadását is, hisz a párton belüli ellentétek egyre inkább kijeleződtek, tisztázásukra pedig egészen ezidáig nem kerülhetett sor. A hadviseléssel kapcsolatos kérdések háttérbe szorították ezeket a románok április 16-ai betörése óta. A küldöttek között a forradalmi kormányzótanács elnöke, egyben a kongresszus egyik megválasztott elnöke, Garbai Sándor látható, amint a gyűlés végén elhagyja a képviselőházat. Az ő elnöki beszédével kezdődött a 2 napos rendezvény. A népbiztosok közül Vágó Béla és Rákosi Mátyás távozását is megörökítette a filmhíradó. Kun Béla is látható a felvételen, ő ismertette az új pártprogram tervezetét a nyitónapon. Bokányi Dezsőt 2 különböző alkalommal is sikerült megörökíteni az operatőrnek. A munkaügyi és népjóléti népbiztos az új pártvezetőségben is helyet kapott.
Böhm Vilmos napirenden kívüli felszólalásában a csehek harcmodora elleni tiltakozásának adott hangot, egyben kérte a kongresszust, hogy hatalmazza fel a hadsereg főparancsnokságot arra, hogy megtehesse a megfelelő intézkedéseket. A főparancsnok után Landler Jenő szociáldemokrata politikus, belügyi és kereskedelmi népbiztos, a győztes harmadik hadtest parancsnoka látható, majd Jancsik Ferenc, a kommunista párt egyik alapító tagja, aki 1919. március 21-én a börtönben egyik aláírója volt a két párt egyesülését és a proletár diktatúrát kikiáltó nyilatkozatnak. A Tanácsköztársaság idején pedig a március 26-án létrejött rendvédelmi szerv, a Vörös Őrség főparancsnoka lett. Közvetlenül a pártkongresszus után, valójában már június 14-én megkezdődött a Tanácsok Országos Gyűlésének többnapos üléssorozata a Városi Színház, vagyis a mai Erkel Színház épületében. A Tanácsok Országos Gyűlése a Tanácsköztársaság népképviseleti szerve volt. A népbiztosokon kívül a megyei és városi tanácsok, valamint a szakszervezetek küldöttei vettek részt a 10 napig tartó tanácskozáson, melyre az április 7-én megtartott választások után a hadi események miatt csak ekkor került sor. A küldöttek éles hangú vitákban tanácskoztak a Tanácsköztársaság kül- és belpolitikájáról. Csak a gazdasági feladatokat egy hétig tárgyalták. A leghevesebb vita azonban Kun Béla külpolitikai beszámolója kapcsán alakult ki a június 7-én megküldött Clemenceau jegyzék elfogadásáról, amelyben az Antant a Vörös Hadsereg támadó hadműveleteinek beszüntetésére szólította fel a kormányzó tanácsot. Kun azt javasolta, hogy a kongresszus hagyja jóvá a hadsereg visszavonulását a Párizsban megállapított végleges országhatárokra. Samueli Tibor azon az állásponton volt, hogy az imperialistákkal való alkudozás a világforradalom elárulása lenne. A határozat végül nem hozott döntést ebben a kérdésben, a forradalmi kormányzó tanácsra bízta, hogy elfogadja a jegyzékben foglalt határokat. Az utolsó napok az alkotmánytervezet megvitatásával teltek. A Tanácsok Országos Gyűlése június 23-án fejezte be munkáját.